Hajadnál fog kiúzni a magyar szerepbe. De hagyd is így. Hagyjam én? Aha, nem akarom. Ugye, hogy jó így? Jó. Most jó? Nagyon jó. Nagyon barom, hogy neki. Elokják volna azt, hogy egy csikót. Persze, hogy muzikra. Hoppá! Az meg minden helyzetből nyer ezen a gépen. Teljesen minden. Új ember. Van egy csomó jó vég. Találom, az maradjon. Meg a szemöldökön Itt rajta van a tudsz a videóm. Jó? Megbuktál. Balázs, én nincs megvan. Ugye, hogy nehezebben viszünk előrébb? Azt mondod meg. Én már érdez. Így? Jó, így. Ugye a furcikon szokott lenni egy kis kaja. Hallod? Te hogy valaki ízre szájba dugja, érted? Véletlenül. Ja. Téged nem tudsz lesz egy furciknak. Azt mondják, hogy fina fej. Köszi. Ez köszön. Még mindig jobb, mint hogy azt mondják, hogy passzál. De mire végzel, az lesz.